Olvasmány Mózes első könyvéből. Ábrahám arcra borult, Isten pedig ezt mondta neki. Íme, ezt a szövetséget kötöm veled. Sok nemzet atya leszel, ezért ne hívjanak többé Ábrámnak, hanem Ábrahám legyen a neved, mivel sok nemzet atyává teszlek. Megsokasítom ivadékodat, nagy népé leszel, és királyok származnak majd tőled. Szövetséget kötök veled nemzedékről nemzedékre, és utódaiddal is örök szövetséget, hogy Istene legyek neked és utódaidnak. Neked és utódaidnak adom majd azt a földet is, ahol most vándorként és idegenként bujdosol. Kánaannak egész földjét népednek adom örök tulajdonul, és Istenük leszek nekik. Majd Ábrahámhoz így beszélt tovább az Úr. Éppen ezért tartsd meg e szövetségemet, te és utódaid nemzedékről nemzedékre. Ez az Isten igéje. Kedves testvérek, az Úristen Ábrahámnak földet, utódot és szövetséget, vele való közösséget ígért. Mert Isten bőkezően akarta őt megajándékozni, aki hitt az ő szavára és kivonult Úrvárosából. Isten ajándékozó szeretete nem csak Ábrahámra, hanem minden emberre vonatkozik, akik hisznek ő benne. Isten az ő ígéretét ki akarja terjeszteni mindnyájunkra. Az ő ígérete az, ami miatt egyáltalán itt a Földön mi létezünk. Jelen pillanatban, hogy levegőt tudunk venni, abban már az Úristen szerető jósága, fenntartó ígérete mutatkozik meg. Az, hogy tudunk róla, hogy meg tudjuk őt szólítani, hogy kérni tudunk tőle, már az is azt bizonyítja, hogy ő atyánk, akivel mi kapcsolatban vagyunk. Legyünk hálásak mindezért, hogy Isten szent és közösséget vállalt velünk, hogy Isten szent és gondoskodik rólunk, hogy Isten szent és vár bennünket. Amen.